Jó estét kívánok! Önök az Esti Közelképet, a Debrecen Televízió közéleti műsorát látják. Sikeresen zárult a Debreceni Református Hittudományi Egyetem egyházi intézményvezető és szervezetfejlesztő szakirányú továbbképzése. Az elmúlt héten 26-an tettek sikeres záróvizsgát. A végzett hallgatók a Református Egyház fenntartásában lévő szociális és közoktatási intézmények leendő vezetői speciális szolgálatukhoz kaptak szakmai és egyházi tudást. Köszöntöm a stúdióban a Fazakas Sándort, a program vezetőjét a Hittudományi Egyetemről. Professzor, jó estét kívánok, köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Jó estét kívánok, üdvözlöm a nézőket is. Nagyon érdekes, hogy a Hittudományi Egyetem kapcsán olyan továbbképzés, hogy szakirányú szakképzés, a továbbképzésről beszélgetünk, amely kifejezetten vezetőképző, hogy tetszik, a meglévő intézmények vezetőit, vagy az azzá válni akarókat képezték ennek a programnak a keretében. De egyáltalán hogyan fogalmazódott meg az a gondolat, hogy indítson az egyetem ilyen fajta képzést? Ez a mostani képzésünk egy újraindítása egy korábban 20 évvel ezelőtt indult programnak, és az adja meg az apropóját egy ilyen típusú képzésnek, hogy egyrészt, mint hallottuk a felvezetőből is, egyházunk az utóbbi 20-25 évben fokozottabban vett részt az intézmények fenntartásában. Aki még emlékszik az 1989-90 előtti időszakra, az állampártnak az idején az egyházak és a vallásközösségek csak a kultikus tevékenységben lehettek aktívak. Ez történelmileg nem így volt, ez egy nem normális állapot volt, viszont 1990 után újból részt vehettek a közéletben, illetve részt vállaltak egyrészt a szociális szolgáltatások terén, másrészt a közoktatásban. És egyébként is a tisztántúli református egyházkerület gyülekezeteit tekintve, illetve közegyházi intézményeit tekintve a legnagyobb intézmény, egyházi intézmény fenntartó ma Magyarországon. Ez a gyakorlati oka. Van viszont egy teológiai indíték, hiszen református örökségünkhöz tartozik az, hogy az egyház kormányzása, az egyház vezetése az testületi ügy. Tehát a megkeresztelt hívők közössége a letéteményes és a felelős az egyház vezetésének. Nyilvánvalóan erre vannak elhívott és megválasztott és beiktatott tisztségviselők, de ez nem mentesíti a közösséget az alól, hogy az egyház vezetését, kormányzását komolyan vegye. A Bibliában van egy fogalom, amely úgymond feledésben merült, a kubernézis fogalma. Ezt a fogalmat kubernetika ma szinte kizárólag a digitalizációval kapcsolatban emlegetjük. Eredetileg bibliai fogalom, és a kormányzást, a hajó kormányzását jelentette, Pál apostol viszont a lelki kegyelmi ajándékok között tartja számon, és ilyen értelemben vonatkozott az egyház kormányzásának a tudományára. Ez a teológián és az egyházon belül is egy elfelejtett disziplina volt, és egy 20 évvel ezelőtt, amikor elindult az egyházi intézményvezetések és új intézményeknek az alapítása, akkor gondoltunk arra, hogy szélesíteni kell a lelkipásztoroknak a vezetés irányú kompetenciáit, illetve a nem lelkészi munkatársaknak az ilyen irányú képesítését. Tehát magyarul jó vezető nem csak úgy lesz valaki, hogy a közösség kiválasztja önmagából, vagy kineveznek valakit, hanem ahhoz megfelelő munícióra van szükség. Miféle munícióval látják el a képzésben résztvevőket? Tehát a vezetés nem egyszerűen technika a meggyőződésünk szerint. Tehát az egyházi intézményvezetés és szervezetfejlesztés teológilag kívánja reflektálni partnertudományoknak az ismereteit a menedzsment területéről, a szervezetfejlesztés területéről, és úgy, ahogyan a vallásoktatásban például a teológia számára partnertudomány, a pedagógia, a pasztorációban, a lelkigondozásban a teológia számára partnertudomány, a pszichológia, így az egyház vezetése tekintetében is a teológia számára partnertudomány, a szervezetfejlesztés. Ez nem azt jelenti viszont, hogy a teológiai tartalmat lecseréljük szervezetfejlesztési vagy menedzsment ismeretekre, hanem teológilag reflektáljuk ezeket az ismereteket, és integrált módon állítjuk be az egyházi intézmények vezetésének a szolgálatába. De nem csak egy egyházi intézményt kell vezetni, szakszerűen vagy rendszerben látni, egy gyülekezet vezetése, egy vallásközösség vezetése is megköveteli ezeket a kompetenciákat. Ilyen értelemben nyilván a meghatározó felekezetismeret, hitvallásismeret, teológiai ismeretekre ráépülnek a kubernetika, a non-profit egyházi menedzsment, a vezetés elmélet, a speciális egyházjognak a kérdései, de a vezetőknek rendelkezniük kell kellő önismerettel, szociálpszichológiai ismeretekkel, közigazgatás és intézménygazdálkodási ismeretekkel is, és így épül fel az a kurikulum, az oktatási anyag, amelyet egy akkreditált szakirányú továbbképzés keretén belül
elsajátíthatnak egyrészt intézmény fenntartó vagy intézményvezető lelkipásztorok, akár közoktatás területéről, akár diakoni szociális szolgáltatások területéről, másfelől pedig ezeknek az ismeretnek a birtokában képesek profilálni a meghatározott intézményt, hiszen ez egy kardinális kérdés az egyházi intézmények fejlesztése terén, nevezetesen az a kérdés, hogy mitől lesz egyházivá. Mi körünkben mitől lesz református egyházivá egy ilyen intézmény? Mi az az intézményi kultúra, az az intézményi dizájn, etika, illetve célmeghatározási stratégia rendszer, amely megadja ennek az intézménynek a sajátos jellegét, és nem csak a bejárat melletti tábla hirdeti, hogy ez egy református egyházi fenntartású intézmény, vagy egy katolikus fenntartású intézmény. Ugyanakkor ez a képzésünk ökumenikusan nyitott, hiszen korábban ennek a képzésnek a megelőző formációban is voltak más felekezetű hallgatóink és érdeklődők, és ugyanígy nyitottak egyrészt lelkipásztorok és nem lelkészek számára egyaránt. Ma a lelkészek szóba jönnek is, elnézést, hogyha nem ideiglő, de a Jó pap is holtig tanul című fejezetet látjuk tulajdonképpen? Tulajdonképpen igen, tehát az egyház, és ezt a reformátoraink ékes módon megfogalmazták, az egyház úgy kormányozza magát a világban, hogy mindig rákérdez Isten itt és most aktuális akaratára. Ez viszont azt jelenti, hogy meg kell néznünk, hogy a kijelentés, a kinyilatkoztatás hogyan érvényes ma. Közelebbről egy 2-3 ezer éves bibliai szövegnek milyen aktualitása van a mai helyzetünk számára. És egy ilyen intézményvezetői feladat során rettenetesen fontos a helyzetnek az elemzése, az adottságoknak a számbavétele, és azonnak a teológiai kritériumoknak és normáknak a tisztázása, amelyeknek birtokában, amelynek ismeretében egymásra vonatkoztatva a helyzetből adódó kérdéseket, kihívásokat és a teológiai kritériumokat, ezeknek az egymásra vonatkoztatásával hogyan lehet teológilag megalapozott vezetési döntéseket hozni. Professzor úr, megint csak elnézéssel kell kezdjem. Csak egy életes példát, hogyha szabad hozni. Tegyük föl, van egy világi hasonló szociális intézmény, vagy oktatási intézmény, még van az egyházi. Rendben van, hogy a táblát látjuk, de nem ez a lényeg. Hogyan lehet különbséget tenni? Tehát mi az, amit valóban jó, hogy reflektálnunk kell, hogy hol van belőle az Isten, de ez hogyan gyakorol meg, vagy valósul meg a hétköznapok nyelvén, tehát apró pénzre váltva? Először azzal szeretném kezdeni, mi az, ami nem jelentett különbséget. Az ellátás szakmai színvonala és a szakmai feltételeknek való megfelelés nem ismerhet kivételt. Ebben szerintem egyformán teljesíteniük kell. Egy állami fenntartású, vagy magán fenntartású, mondjuk szociális intézmény, és egy egyházi fenntartású szociális intézmény. Viszont az intézménynek a profilja, jellege, identitása, kik vagyunk mi, mit akarunk elérni. A belső intézményi kultúra, az egymáshoz való viszonyulás, a gondozók és az ellátottaknak a egymással való kapcsolatrendszere, itt mutatkozik meg az a plusz, az a bónusz, ami igazán egyházivá tehet egy ilyen intézményt. Mondok egy példát. Nem olyan rég Bécsben egy diakoni tudományi fórumon vettem részt, és előadást kellett tartanom, és megkérdeztem az intézmény fenntartó lelkipásztorokat, hogy hogyan élték meg a pandémia időszakát. És kivétel nélkül arról adtak számot, hogy kevesebb veszteséggel, kevesebb pályaelhagyással, kevesebb pánikkal élték meg. A kérdésem az volt, hogy minek tudható ez be? Ez annak volt betudható, hogy már kialakult egy belső egyházi kultúra, az odaszállásnak, a szolgálatkészségnek, az egymás meghallgatásának, az egymásra való odafigyelésnek a kultúrája. Nem zárom ki azt, hogy egy nem egyházi fenntartású intézményben is megtörténhet ez, viszont egy egyházi fenntartási intézményben a nevéből, a fenntartó jellegéből fakadóan, illetve a profilból fakadóan nagyobb odafigyelésre van szükség, hogy ezt az intézményi kultúrát megteremtsünk. Ha most megint csak lefordítjuk egymásnak, akkor lélek jelenléte? Tehát amikor azt mondjuk, hogy beengedem a lelket. Igen, tehát mondjuk maradjunk úgyból a szociális ellátóintézményrendszernél, de a közoktatásra is ugyanis érvényes. Tehát egy egyházi intézményben sokkal fokozottabban kell figyelni akár az ellátottaknak, vagy a dolgozóknak, vagy a tantestületnek a vallási, spirituális igényeire is. És ezt már nem csak az egyházban hangsúlyozzák, hanem ahol a társadalom szinterén diskurzus van a demokratikus együttélés rendjéről,
ott olyan filozófusok és gondolkodók is hangsúlyozzák ezt, akikről úgy gondolnánk, hogy nem vallásosak, vagy ők maguk nem definiálják magukat vallásosnak, ők is hangsúlyozzák például egy Habermas, vagy Judith Butler, vagy hasonló korunk vezető filozófusai, hogy korunkban a vallási meghatározottság, a vallási valóságértelmezés nem negligálható, és valóban egy olyan világban élünk, ahol minden felgyorsult, hihetetlen energiákat investálunk abba, hogy legalább az elért életszínvonalat valamilyen szinten tartani tudjuk. Egy ilyen hihetetlen taposó malomban rengeteg a kiégés, rengeteg a frusztráció. Ugyanakkor az embereknek még akkor is, hogyha individualizálódnak és elszigetelődnek egymástól, hihetetlen igénye van arra, hogy valamire rezonáljanak. Na de mire rezonálnának? Tehát mi válthatja ki azt a lelki, belső, emberi rezonálást, ami az életminőséget is meghatározhatja. És ezeknek a jelenségeknek a monitoringozása, a felmérése, az elemzése és tudatos reflektálása adhatja meg az egyházi fenntartású intézményeknek azt a sajátos profilt, amelyre meggyőződésünk szerint szükség van modern társadalmunkban. Hát én nagyon szépen köszönöm, hogy így legalább érthetővé vált, hogy mi az a plusz, mert valóban nagyon fontos az a plusz, amikor nap mint nap, hát a kereszténységet nap mint nap támadás éri, és olykor-olykor egy nagyon egyszerű kérdésre is tudni kell jó válaszokat adni. Hát hogy van ez, hogyha nem egy vezető tudna erre jó választ adni egy intézmény élen? Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Én köszönöm.